Valamit, hogyha el tudná nekünk mondani a szüleidről, nagyszüleidről, hogy ők is budafokiak voltak, hol laktatok, vagy ők hol laktak, mivel foglalkoztak? Ja, hát én a Fillér utca 3-ban születtem, 921-ben. Az én nagyapámék, ükapám, ezek voltak az első letelepülések Budafokon. A templom melletti falon ott van még a bárvány tábla, hogy az első letelepülők ott az első volt Ápel János, bár a névsor szerint. Igen. És azok 400 évvel azelőtt jöttek Budafokra. Az én nagyapám az kertész volt, városi kertész, és hát jó szakember volt a gyümölcsökben. Hát emlékszem, mikor nagyapám egyszer kivitt oda a víztoronyhoz, az mind szántóföld, meg rét volt, és mondta, hogy látod, Feri, mikor én olyan idős voltam, mint te, ez mind szőlő volt, amerre néztél, mind szőlő. És persze közben jött a filoxéra, és az kipusztított mindent. És hát ilyen környezetben nőttem föl, mint sváb gyerek. Mikor én 3-4 éves voltam, nem tudtam magyarul beszélni, mert mindig németül beszéltünk otthon. Perfektől beszéltem a németet, és akkor iskolában jártam, polgáriba németből majdnem megbuktam, mert volt egy német tanárunk, amelyik azért majdnem megmutatott, mert én svábosan beszéltem a németet. Jobban beszéltem a németet, mint ő, de hát nem Hochdeutschot beszéltem, a budafoki sváb accentet, amit később, mikor kikerültem az országból, összejöttem osztrákokkal, és azok mind mondták, te Burgenlandból jöttél, vagy Stuttgartból, már ott a svábok között. Az én accentem én olyan jól tudtam velük beszélni. Szóval, és hát persze Budafok, a Fillér utca környékén, hát úgy neveztek, mint Fillér utca rébe, és hát szerettem nagyon verekedni is, és hát az iskolában, és én kicsi gyerek voltam, de rettentő gyors voltam. És voltak olyan dolgok, hát mikor, akkor elvégeztem a polgárit, akkor elmentem a Gacba, mint inas, mint esztergályos inas, és úgy gondoltam, hogy jaj, most bemegyek Budapestre a sok csibészek közé, és a nagy vagányok közé, hát aztán rájöttem, hogy én voltam ott a nagy verekedős vagány köztük. De azért én soha nem kezdtem mondjuk verekedést, csak mindig hagytam először üssenek, üsé. És hát a Gacba ott összejöttem egy Budapest boxbajnokkal, az eltörte a legjobb barátomnak az órát, mert elvette a szapat tőle, és az visszakérte, és ez olyan buli volt, és odavágott neki egyet, akkora óra, megyek vissza, mondom, mit történt veled? Hát azt mondja, a ranyák orba vágott, már visszakértem a szapadomat, nem mondom, majd elkapom a ranyákot. Ne, hát ez Budapest boxbajnoka, ebben a korban 18 éves gyerek. És egyszer följött az öltözőbe, és akkor volt a nagy verekedésem. Először láttam, hogy hát boxolni, én is jól boxoltam, de ő jobb volt, akkor hát én olyan utcai verekedés voltam, gyors voltam, és akkor elkaptam a palit. Szóval a végén lefeküdt, és rugott felém mindig, és én mindig rá akartam ugrani a hasára, és egyszer belbe rugott, hogy vért köptem, és akkor rájöttetem, és szerencsétlenül úgy vágtam meg, hogy a fejét bevágtam betonba, és elájult. És akkor 1,5 óráig ébresztettük, mindenki meg volt ijedve, hogy meghalt. Szóval ez ilyen srác voltam ebben az időben, hát nem akarok mindig a verekedésről beszélni. Ha Budafok... Mamáról mondsz valamit a édesanyádról?
Ja, az édesanyám az 6 elemét végzett, nagyon okos, éles eszű asszony volt, soha nem lépett be a kommunista pártba, állami borpincében volt, és úgy mondták neki, Kati néni, hogyha belépne maga, vezető lehetne, ő nem. És itthon voltam a Ruszkig, bejöttek karácsony napján, és akkor láttam, hogy na, nem az, amit elgondoltam, hogy ez lesz a kommunizmus, mert a bácsikámnál volt a munkás könyvtár, ugye, és olvastam az összes könyveket, de aztán rájöttem, hogy ez mind hazugság. Eszembe jutott a régi budafoki sváb szokások. Például anyám mondta, hogy mikor ő kislány volt, akkor a karácsony az éjjeli misére, amikor kijöttek a templomból, akkor a templomból jelezték az Olajhegy tetején, ott volt a marhapásztornak, a Hoygeleinznak hívták, a pásztor Lőrinc, annak a felesége ezt a marhat szar trombitát nagyon szépen tudta fújni, és onnan fújt mindig este, azt mondja, olyan gyönyörű, hófehér minden, és akkor nagy tüzet csináltak, és ő föntről jött, és mindenki hallgatta itt lenne a templomba, ahogy a Hoygeleinznak a felesége fújja a trombitát onnan föntről. Hát ilyen szent nótákat, meg ilyesmiket. Igen, a Stilemachtot fújta állítólag. Ja, szóval nagyon szépen, azt mondják, úgy élvezték mindig. Ez ez egy gyönyörű szép szokás volt, amit már nem csinálnak. A másik, én gondolom, hogy vissza kéne hozni Budafokra ezt a húsvéti kereplést. Apám olyan jó, erős, kemény fából csinált nekem egy kereplést, és én voltam a kereplő főnök, és mindegyik ilyen disztriktben volt a fiatal srácok, mentünk kerepelni, csütörtökön, mikor elhalkal a templom, akkor nincs harangozás, akkor mi kezdtük, hogy... Rómába mennek a harangok. Ja, hópi, rácsítik lakmufult, hogy hópi, mi elkerepeljük a templomot, vagyis a harangot, és akkor másnap, péntek, az volt a nagy nap, akkor reggel kezdtük 5 órakor, hogy mentünk kerepelni, és akkor én voltam a mester, mert hogyha valamelyik másik banda az én területembe került, akkor nekem kellett verekedni azokkal, ugye. Ez olyan jó szokások voltak, ugye a fiataloknak, hogy hadd búgyózzanak egy kicsit. És ott nekem kellett akkor mindig kiabálni, Hopp, Ratschelt des englische Krustas, jeder christkatholische Mensch, was hozzá Petenburg, 300 Runza, 3 Heilige Maria für de Ormi Szőny. És akkor hopp, és akkor mentünk a másik házba, ugye? És aztán szombaton, akkor volt hopp, Ratschelt Klaukl zurück, hogy akkor jöttek a harangok, és feltámadás van. És akkor délben hoppi, rácsölt, csvölvi, és akkor mentünk számlézni, akkor mentünk kollektolni. Akkor hát minden házban, ahol kerepeltük, adtak 2-3 tojást, vagy almát, vagy 25-50 fillért, vagy valamit. Úgy, egy nagy kosárral mentünk, 2 fiú vitte, és teli volt akkor festett tojás, meg hát húsvéti idő alatt, ugye, tojással, gyümölcsössel, meg minden, és akkor szét lett osztva az összes gyerekek, ennyit kaptak szépen, te ennyit, én is ennyit, és te osztottad el? Én egy kicsivel többet kaptam, egy olyan 5-10%-kal többet. Hát én voltam a főnök, ugye? Ja, és hát nem, azt nem beszélem, a kapatekkel mit csináltuk. Ja, és másik nagyon szép szokás volt, hogy
karácsonykor mentünk Betlehemezni. Akkor ilyen papírdobozból csináltunk egy szép kis templomot, de szépen meg lett csinálva, ugye, toronnyal, ablakokkal kifestettük mindent, és belül a kis Jézust és a bárányokat, és mindig, ahova kopogtunk, hogy szabad a betlehemeseknek bejönni, ugye, és akkor pláne gyerekes helyeken, mami, és akkor bement a két angyal, vitte a templomot, a kis Jézuskával, és akkor bement az első pásztor, és akkor utoljára én mentem be, én voltam az öreg, és akkor kiabálja a pásztor, hogy gyere be öreg! És akkor én bementem, és akkor mondom nekik, cikszum, szakszum, száz szerencsés, lecsés, pecsés, ennek a házigazdának, itt esztek, isztok, az öreg apátok bajuszára nem is gondoltok, előveszem a furkos voltam, végigváglak meneteket, hogy a béka is kiugrik a hasatokon. És akkor hát térjeljünk le, imádkozzunk, akkor egy mi atyánkot elmondtuk közösen, és akkor adtak 25-50 fillért, némelyik talán egy pengőt, az nagyon ritkaság volt. És akkor egész szép kis pénzt összekerestünk így. Ja, és másik az, a verlé, hát ez már nem olyan szokás volt. És nem is tudom, más szokás, itt már ez a 3 szokás, ami minden évben csináltuk, és ez olyan szép volt azért a gyerekeknek is, pláne a gyerekes családnál. A kereplés is jó volt, mert a mindegyik srácok, hát az apjuk csinált nekik, volt olyan, amelyik olyan doboz kereplőt csinált, és úgy letett azt, akkor a zaj volt, hogy föl kellett, hogy ébredjenek. De a másik az, hogy itt a Verlnél volt a kuglipálya, és a fiatalok kugliztak, és én voltam 6-7 éves, 8 éves gyerek, és ide jártam kuglit állítani. És mindegyik pár, 3-4-en összeálltak kuglit, és akkor mindig kiabáltam, kuglkögy, hogy pénzt adjanak, akkor mindig 5-10 fillért adtak, és akkor felállítottam a babákat, ha egy golyó nem ment vissza, akkor főtettem, ahol legurult. És akkor ott voltam 12-kor, hát ott laktam a Nagykőbányán, nem voltam veszélyes, abban az időben este nem volt veszélyes, nem volt bűntény, vagy valakit leütöttek volna este, meg ilyesmi, ez nem létezett. És akkor mindig 5-6 pengőt hazahoztam, az nagy pénz volt, anyám 26 pengőt keresett egy hétre. Ugye? És egy héten 3-4-szer mentem a Verlhöz állami borpincébe. Ja. Hát szép világ volt, de ja, az minden elmúlik egyszer. Ismerek sok ilyen dolgot, ami megtörtént, például ott volt a Fleck Franci, meg a Schmitz-Burgel, ezek ilyen kirakó partiban voltak, erős emberek. Ezek a vagonból kihozták ezt a 5-600-700 literes transporthordokat, és akkor bevitték a borpincékbe. És ezek ott boroztak, ott a Verli Jakab vendéglőbe, ott a Árpád mozi melletti vendéglőbe, és ebben voltak egy kicsit rúgva, és mondták, na, 2 órakor már, mikor kidobták őket, na, aki erre jön, azt megverik. És Pehőkre 2 rendőr jött. Hát megmondtuk, aki erre jön, meg kell verni, nincs mese. Megverték a 2 rendőrt, és ezek ismerték őket. És másnap levitték őket a rendőrségre, és jó megverték őket, és akkor mehettek haza, de a Schmitz-Burgelt azt valahogy kihagyták. És a Schmitz-Burgel olyan sánta, marha erős ember volt,
azt nem verték meg, és akkor lement hétfőn, hogy kezdünk dolgozni. Azt mondták, no, te nem dolgozhatsz, ki vagy a pártiból. Miért? Hát te nem kaptál verést. Hát akkor azt mondja, oké, akkor lement a rendőrségre, és mondta a rendőrkapitány úr, kérek én is verést, mert nem akarom elveszteni az állásomat. Hát azt mondja, oké, 2 rendőr, gyertek be, verjétek meg. Akkor megkapta a jó verést, akkor visszament, na, most már kezdhetünk, oké, most már kezdhetünk, benne vagy. Ez megtörtént dolog. És a másik meg volt, hogy a Kléger bácsi, az ott a Fillér utcában lakott, a vendéglőnél ült, és a mellettük lévő asztalon volt 3-4 ilyen fiatal, 18 éves fiúk, és mondták, hogy ó, te félsz, én nem félek. Hát este kimegyünk a nagy kereszthöz, a temetőbe. Az egy olyan jó széles kőkerítés volt, magas. Ezt hallotta, hogy hamar hazaszaladt, és mondta az asszonyának, varjon 2 lepedőt össze, és 2 lukat a fejére, és volt a hosszú deszkája, abban csinált gólyalábat, és akkor kiment a temetőbe, és a kereszt mögé állt. És akkor hallja, innen-onnan jöttek, mert úgy beszélték meg, hogy mindenfelé egyedül mennek oda a kereszthez. És mikor ott voltak, na te félsz, ó, én nem félek. És ez kilépett a kereszt mögül. Ezek annyira megijedtek, hogy direkt utat vágtak maguk, földötötték a sírköveket, a kerítésnek neki szaladtak, azt lerombolták a kerítést, kartörés volt, meg össze-vissza verték magukat, és 20 év után megtudták, hogy ki jött eleje, 20 év után megverték a Kléger bácsit. Kac villanygyárba, mint esztergályos kezdtem, és egy jó ismerősük, talán távoli rokon is, az ottan valami mester volt, főmester, az bevitt. És első évben, mindjárt polgári után lázam volt, mikor jelentkeztem, és a lázzal nem vettek föl semmit. És nem tudom miért, talán a hideg Dunában megfáztam, vagy valamit. Az első évben, második évben megint pont akkor, mikor fölvétel volt egy kis lázam, megint nem vettek föl. De akkor 17 éves voltam, amikor nem volt lázam, akkor fölvettek. És kitanultam az esztergályos szakmát, nem akarom elkiabálni, de nagyon jó megtanultam, érzékem volt hozzá, és hát a műhelyi dologban ott 1-est kaptam, és a magánviselet, szorgalom, az 2-es volt. Ugye. De nagyon jó megtanultam a szakmát, és amiért jól tudtam menetet vágni, utolsó fél évben áthelyeztek a gépjavítókhoz, mert olyan jól tudtam menetet vágni, és mikor felszabadultam, akkor csak 55 fillért kaptam óránként, és ahol igazán tanultam, ha ott hagytam volna, ott akkorban dolgozhattam volna, és kerestem volna 1 percre 28 fillért. És ez mikor volt körülbelül? Ez 45-48 körül. Ja, 47, 48, 49-ben volt. És hát nem tetszünk vissza, mert mondom, hát akkor kvittelek. Akkor kvitteltem, és az anyám megijedt, hogy jaj, hát még alig dolgozták 2 hetet, és már kvittelsz ottan. És akkor én is megijedtem, mert mentem munkanélküli helyre munkát keresni, és valami 1 hét után akkor kaptam egy helyet, ilyen vetítőgépeket gyártottak, ott mint Esztergályos, hát ott kaptam 65 fillért egy órára. És akkor volt egy ismerősük, távoli rokon, Stál Pali, a Széchenyi utcában laktak, és az bevitt a Gabába, ott meg már nem tudom, 2 percet vagy egy nagyon jó kerestem ott már. És oda bekerültem egy kísérleti helyre, és nagyon jó szakmunkás voltam ebben a szempontból,
És aztán ott dolgoztunk 5 évig, míg a ruszkik nem jöttek, akkor persze nem mentem már vissza. És utána mentem batyózni jobbra-balra, és hát sok baja volt a ruszkikkal is, és hát nem is akarom beszélni. Hogy elkerülted a katonaságot? Hát háromszor fölmentettek, mert a Gabában dolgoztam a kísérleti helyre. Ezek az a szóval repülő, nézték, milyen magasan megy, milyen gyorsan megy, milyen irányba mérő, és ezek mondták a Boforsnak a hosszú repülőgép ellen lévő ágyuknak, hogy milyen, olyan pontosan tudtuk lőni avval, hogy húzta a repülőgép, húzott egy nagy balont, először a kötelet lőtték el, és aztán a balont, olyan pontos volt, de annyira pontos volt ez a készülék, hogy mindent lepölni kellett, tükörfényesre kellett, és ezred pontossággal, és ha 100 méterre leesett egy bomba, és megrázta azt a készüléket, leállt minden, vagy túl hideg volt, leállt minden. Szóval nagyon kényes volt, mint a németek, teljesen precíznek kellett lenni mindennek. És hát ezért engem mindig, mikor behívtak, akkor fölmentettek. És ja, volt egy esetem, hogy Podhammerrel